Szevasztok! Széltól vagyok a LootMastaZ-tól, ez pedig ismételten a Strategic Mind Fight for Freedom. Megyünk Moszkvába. Méghozzá most szépen először fölkészülünk rá egy stratégiai fázis keretein belül. Úgyhogy nézzük, mit mondanak hihetetlen nagy szakértőink a témával kapcsolatban. This is it, isn't it, Ike? If it all works out, we'll finally be going home. Feels like an eternity has passed since we landed in Normandy. And I have to say, the British made for excellent allies. 7 years of fighting, and some of them have been on the front line from the start. I believe I could even forgive Monty's bias towards the American army. Taking Moscow will be the pinnacle of my military achievement. We make a good team, Eisenhower. I know I can rely on our logistics, and you can count on me to secure victories. No wonder we cut through the Soviet territory like a knife through butter. Serving with you has been an honor. Now, let's get in there and end this war. Herr Halder was kind enough to share his experiences of the assault on Moscow back in 1941, and Zhukov his experiences of defending it. Of course, now the situation is different. The weather is better, but the Red Army is a lot more capable. This will be a tough battle. And knowing the tenacity of the Soviets, I suggest to bring both the sapper units and the flamethrower infantry. I wouldn't be surprised if the Soviets rigged the entire city to explode, should they lose. Mondjuk azon én se lennék meglepve. Nézzünk csak tanulni valót. Ez az, amit elnéztem mindjárt a legelejétől kezdve. Na nézzük, miből élünk. Mennek itt a szintlépegetések. Night Hunter, mert annyi kell. Hú, ennek már mindene van, basszus. Swift, during the attack gets 50% less damage from support. Jó. IS-4-es, seal the deal. Ó, a T-54-es. Agresszív manőver. Street Fighter. Jó. Legyen observant. Tankvadászok. Kropp! Egyéb deadly. Rangerek. Night Hunter. Repülőgép Fuel Economy. Egy. Na és akkor nézzük a pluszocskákat. Rendezzük el őket szépen.
kifogtunk mindjárt 2-t, igen, jó van, rendben. És akkor mit fogtunk? Fogtuk a T-54-est, neki kell valami equipment. Additional ammunition, Space Armor és Supper Squad. A gyalogságomnak valószínűleg szüksége lesz megint szállító járművekre. Nem hiszem, hogy itt most akármilyen szintű légi deszantot csinálnák. Kopika, 15. Na, azt mondja, nézzük hírókat, infantry. Hát, semmi. Vadászgépek. Nye. Mit kap? First Strike, Overwatch, Fire Discipline. Yes. Na és akkor agresszív. Street Fighter, Tank Commander, mit csinál ez? Is fitted with a radio and other equipment required to command troops from the forefront. All units within 3 hex plus 8 to combat parameters. Jó. During an attack ignores enemy entrenchment. Jó. Agresszív manőver. Seal the deal. Street Fighter, Night Hunter. No, mit még neki? Ezt, meg ezt. Kitűnő. És akkor nézzük, hogy őtet. Hol a másik Königstigerem? Itt a másik Königstigerem. Őtet pedig ide csapjuk. Na és akkor ugyanaz. Agresszív manőver, Ground Taker, Street Fighter, Overwatch, during enemy turn, the unit attacks suitable targets within gun range once per turn.
disziplin mindenképpen. És seal the deal. Fire disziplin plusz egy muníció, ugyebár őnek hiánya nincs is. 7 muníció, 8 muníció. Kitűnőség. Jézuskám. Jó, nézzünk esetleg valami upgrade-et. Hát ez cookie még mindig, ami a tankokat illeti. Isoknál lehet még mindig a Tortoise, földerítő Wolfhound, az elefántokat Su 122-esre. Nem. Légvédelem semmi jobb, T92, T93, még mindig jobbak, mint a sorozatgyártású M43-as. Még mindig messze jobbak. Gyalogság terén nincsen nagy választék. A repülőgépek terén se. P-80B Shooting Star, és itt sincsen semmi új. Jó, akkor nézzük csak, hogy azt mondja, hogy number of command points per turn 27. És én nekem itten azt mondja, hogy Aerial Battle várható. Én nekem pedig hát Aerial Battle terén van 5 vadászgéppel, még 2 bombázó. Lehet, hogy nem ártana vásárolni még vadászgépeket. Mondjuk vegyünk még 2 vadászgépet. Pusztán csak a mihez tartás okán. Alvező fuel economy. Kamera, radar, on-site. Kamera, a radar, on-site. Így, és akkor marad még nagyságrendileg 12 000 presztízsünk, amit megtartunk szükség szerint rá. Na és akkor nézzük, hogy mire számíthat Moszkvában. General Eisenhower, I hear your negotiations with Marshal Zhukov went well. He has agreed to cooperate and brought dozens of Red Army divisions to our side. And what does he want in exchange? Our full support. He wants Moscow taken, Bolsheviks fully deposed, and democratic elections held. He thinks he can win them fair and square. Excellent. America will keep its end of the bargain. I want you to keep advancing and take Moscow as soon as you can. With respect, Mr. President, attacking Moscow with winter just around the corner is madness. Napoleon and Hitler learned it the hard way. I assure you the third time will not be the charm. Then we must take Moscow before winter. That gives you a couple of months. I suggest you get moving. Moscow is a stronghold. We'll have better odds if we dig in and continue the offensive in spring. You expect me to keep millions of American soldiers in trenches in Russia for an entire winter? The voters will crucify me. Eisenhower, by the end of autumn, we're in Moscow. Is that clear? Understood, Mr. President. I will inform my staff. Boldogság.
Na de meglátjuk, hogy mi sül ki a dolgokból. This is a historic day, gentlemen. The Grand Alliance of the Free Nations of the West is taking on the Soviet Army. The fate of the whole Europe will be decided at the gates of Moscow. If we win, the Red Menace from the East won't threaten anyone ever again, and the world will breathe out in relief. Being honest, I have my doubts about the assault on that city. Considering the German experience, the Soviets will fight to the last man. They'll sacrifice the entire population of Moscow if they have to. Maybe we should try to negotiate. Stalin is a tyrant, but hardly an idiot. He must understand his regime is hanging by a thread. We can't stop now, Bradley. Negotiating with Stalin? He's broken treaties before, and now he'll be even more eager to do so. No, this time he must be held accountable. Patton would have told you the same, I'm sure. I agree. The time for negotiations is over. Besides, Stalin won't accept a deal that doesn't favor him. His clique is no better than him. If he shows weakness, they'll stab him in the back. That's exactly what will happen, Eisenhower. Believe me, I've spent long enough in that nest of snakes to know for sure. If you make a misstep, no past achievements will save you. Just like they didn't save me when they made me a glorified policeman on trumped-up charges. I'll be glad to return the favor. This isn't about your revenge, Marshal Zhukov. After the war, we expect you to take charge of the Provisional Soviet government and conduct the necessary reforms to democratize and decentralize the USSR, all the way up to the democratic elections in all the Soviet republics. Oh, believe me, I remember about our agreements. The reforms won't take long. I believe I know a thing or two about getting results fast. Let's get back to the plan of the operation. We will be storming, perhaps, the toughest target in the world. Thus, during the first phase of the offensive, we must surround the city and secure all the major transport junctions at Krasnogorsk, Druzhba, Ramenki, Teplistan, Konkovo, and Zuzino. General Eisenhower, we must destroy the fortifications around Moscow first. Otherwise, we won't even make it to the city's outskirts. You are right, Field Marshal. Those fortifications deserve our primary attention. However, we can't take too long. The Soviets are filling the area of the operations with the forces from the entire Soviet Union. Stalin already weathered one siege through sheer numbers. We can't let him do it again. Gentlemen, the final victory is within our reach. If we win here today, we will finally have peace. If not, all of Europe will fall before the Bolshevik counterattack. The stakes have never been higher, but we have one hell of a hand. Let's put it to good use. Jesszuska. Jó van, szerencsére ez se nem olyan őrítően nagy térkép, mint volt a Blitzkriegben, ugyanez a hasonló történet, amikor Moszkvát kellett elfoglalni. Volt már szudarab. Volt már szudarab. Minden esetre érdekes dolgoknak nézünk elébe. Any special requests? És ugyanazt a történetet játsszuk megint. Délről és nyugatról megyünk. És fogyasszuk őket. Azért vannak szovjet egységeink szép keményen. Königsziger, Isu 152-es mellett. Hú, gyura! Hú, gyura!
Minőségi ütegek. Édes mamikám, na mindegy. Csapjunk bele. Königtiger, IS-4. Yes, Commander. Kentorio. Kentorio. Shock and awe. IS-4. Shock and awe. Persing. Tank crew awaiting orders. Kentorio. Where do you need us? Persing. Tank squadron standing by. Yes, Any yes. orders for us? Kentorio. Here to do my duty. Másik Königstiger. Kentorio. Persing. Persing. Még egy Persing. T-54-es. Iszó. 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 Földerítő. Földerítő. Elefánt. Artillery standing by. Arti. Armor won't save them. Elefánt. Artillery standing by. Arti. Field artillery, ready for duty. Te gyere ide. Te meg tudjad csak. Gyere ide. Na most légvédelmi üteg. Az se tudja, jöjjön ide. Gyalogságot koncentráljuk, vagy széjjel szórjuk. Itt van légierő. Itt is van minimális. Itt nincs semmi, The úgyhogy U.S. Air Force is here. két vadász ide. Két vadász ide. Még egy vadász. Még egy vadász. Még egy vadász. Egyenlőre a bombázókat rakjuk hátra. És akkor dobjuk ki még a gyalogságot, igény szerint. Ide. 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 És nektek is egy. Így. Na, hogy ebből mit hozunk ki, az csuda dolog lesz. Hidak vannak, nézzük akkor az elképzeléseket. Tehát mindenképpen át kell jönnünk. Itt ezt el kell rendezni lehetőleg még első körben. Ezekkel a srácokkal hát itt át kell törni és legalább eljutni körülbelül erre a vonalra. Délről velük el kell indulni északnak mindenképpen, ezzel a csoporttal pedig itt átcsapni és kelet felé folytatni az irányt. És aztán itt kelet, tehát a térkép keleti részén kell megindulni észak felé, hogy lényegileg leflankeljük itt ezt az egész brigádot, miközben a fő csata az itt fog történni. Úgy vélem körülbelül. Jó! Ez fog akkor történni. Édesanyikám! Aknamezők, tankcsapdák, amennyit akarsz.
Jó, nem kellene, hogy olyan nagyon nagy gond legyen. Okés, fiúk, lányok és egyéb váltónemű LootMastaZ követők, ennyik voltunk akkor ezzel a stratégiai fázissal. A következő videóban elfoglaljuk Moszkvát. Ahogy mondták is, bebukott rajta Hitler, bebukott rajta Napóleon. Hát majd most még akkor nem fogunk. Jól van, fiúk, lányok és egyéb váltónemű LootMastaZ követők, ennyik voltunk akkor mára. Én még mindig széltoló vagyok, ti pedig továbbra is vigyázzatok egymásra, magatokra, mindenkire, és találkozunk a következő videókban is. Na, szevasztok!